Mi a különbség az olcsó és a drágább ablaktörlők között? Az olcsó lapátok sima, alapgumiból készülnek. Gyorsabban keményednek, repedeznek, csíkot húznak, és a keretük sok csuklópontból áll, ezért egyenetlenül nyomják az üveget, nem fekszenek rendesen a felületre. A prémium lapátok fejlett szilikonos vagy szintetikus gumikeverékből vannak, grafit vagy teflon bevonattal. A jobb rugózású, valamint keretmentes kialakítások miatt egyenletes a nyomásuk, így nagyobb sebességnél is stabilan fekszenek a felületre. Télen még nagyobb a különbség. A hideg az olcsó gumit azonnal kimerevíti, elveszíti a rugalmasságát, könnyen berepedezik. De télen még ezekre is mindenképpen figyelj. Melegítsd fel a szélvédőt, és kapard le a jeget. Ez azért fontos, mert egyik ablaktörlő sem jégkaparó. Ha jeges marad az üveg, karcolódni fog, sőt a mechanikát is károsíthatod, mert nehezen fog mozogni. Ha ez megvan, csak utána indítsd a törlőt, hogy elkerüld a meghibásodást. A gumi anyaga és rugalmassága dönti el, mennyire tud rátapadni a szélvédőre. Ha a gumi kemény vagy rossz minőségű, csíkos lesz a kép, ami esőben, hóban már biztonsági kockázat. A prémium lapát tartósabb, tovább marad rugalmas, és ritkábban kell cserélni. Ha hosszabb ideig parkolsz fagyos időben szabadtéren, emeld fel a törlőkarokat éjszakára, hogy ne fagyjanak az üveghez. Nézd meg, milyen lapát van most az autódon. Még a nagy hideg előtt érdemes váltani prémium kivitelre. Nézd meg a Kovács Autó alkatrész applikációt, ahol alvásszám alapján megtalálod a megfelelő ablaktörlő lapátot. Az értékeléseket is látod a termék mellett, így a legjobb minőséget tudod kiválasztani.